Azonnal vágom oda fel a gecimet, megeszik. Ha így lefele még lőtt! Világít a számban a negró, a fogaink kihultak sorban. Sötétben vagyok, mint a pápok, csak rám várnak a Mónika Póban. Én mondjék, Azt kaptam a szülinapomra, hogy kapjam el? hogy kivittek a betonos útra. Világít a számban a negró, kedvenc tusfürdőm az útra. Van egy csizmám jobb, mint a fateré, és a fészerben az öreg bringa. Azzal járok a madaras Tesco-ba, irigy rám a sok szomszéd. Már az óviban is disznó sajt volt a jelem, és a jégkrémet is mindig bicskával eszem. Vigyázz! Műtéteknél a szemét nem leszek donor, mégsem értem, hogy miért mondják rám bunkó. Világít a számban a negró, rám rohad a nylon póló, meló helyett én csak játszom disznóvágást a Nintendo. Segélyem vagyok mostantól, világít a számban a negró, el vagyok tiltva a közmunkától. Szét az iszunk! Szét az iszunk! Sőt, kapcsoljuk valamikor. Világít a számban a negró, ostorra kapcsolom a tévét, irázom a textil pézsét, miért mondják rám azt a surmót? Vasalom a farmerom élét.